Előre is elnézést kérek, hogy megint az ajtókkal jövök, de azokon a legkönnyebb bemutatni ezeket a viselkedéseket, és egyébként bármi másra is használható, nagyon sok mindenre, de mint mondom, ajtókon legkönnyebb bemutatni. Először is oda megyek ahhoz a terminálhoz, a számítógéphez. Ezen tudok egy kis hekkelést bemutatni. Wrong shot. Hát ez most nem sikerült. Megpróbálom még egyszer. Wrong shot. Megint nem sikerült. Nice shot. Most igen, és megvan a belépőkártya. Fel tudom venni. Új funkció. Valamelyiknél meg lehet csinálni azt, hogy így kijelölődjön, hogy könnyebb legyen rá fókuszálni. Felvettem a kulcsot. De szükségem van még egy kódra is, hogy a következő ajtón átmenjek. Van ez a kis vizsgáló viselkedés. Az elvel vizsgálom, tudom emelni, forgatni mindenféle irányba. Hopp, van valami ráírva. Így már látni rendesen. 474. Ez lesz az én számom. Akkor irány. Át tudok menni az ajtón. Múltkor nem mutattam be, mi van akkor, hogyha rossz számot írok be. Hát nem sikerült. Maradjon a beállított. És be tudok menni az ajtón. Tehát ennek a billentyűzetnek adtam ezt a hack viselkedést, ami az a puzzle könyvtárba található. Ugye a távolság, szöveg, amit kiír, az idő, hogy mennyi ideig próbálkozzon, a menet közbeni szövegek, amiket kiír. Itt ugye lehet állítani ilyen dolgokat, hogy hányszor kelljen próbálkozni, mikortól riasszon, hozzátartozó, tehát hangokat is lehet hozzárendelni. Ez az a billentyűzet hang, ami adtam, amikor megy a hekkelés. Ez amikor sikerült a művelet, ez amikor nem sikerült, ez pedig egy riasztás hang. Logikai kapcsolattal kapcsolódik a kulcshoz, aminek a viselkedése a kulcs, az pedig az ajtóhoz kapcsolódik. Jöjjön a másik. Ez az examine. Ez egy kicsit egyszerűbb bizonyos szempontból. Ugye hogy megvizsgál a tárgyat, a közben kiadott szöveg, a sebesség, hogy milyen sebességgel tudjuk ezt forgatni, mozgatni, meg ilyenek, hogy a szöveget hol írja ki, és hogy a highlight, ez a megvilágítás, az legyen, tehát hogyha nem akarom, akkor nincs, ha akarom, akkor egy ilyen shape, vagy pedig egy körvonalat ad esetlegesen. Ez ugye a kulcsnál is itt van. Ez így nagyon egyszerű, nem egy bonyolult dolog. Ugye ezt még
nem mutattam meg, hogy az Examine itt az RPG könyvtárba található. A következő dolog, hogy került rá az a szám. Az már egy kicsit bonyolultabb. Volt nekem ebben a Game Guru klasszik könyvtárban, de bármi mással is, ami már megvan dolog, megoldható. Egy olyanom, hogy volt ez a cooking pot, kicsi eszköz, és annak voltak ezek az elemei. És én ezt rajzoltam át, ezt a Small Pan DDS-t. Ugye ezt a GIMP-el tudjuk megnyitni, ingyenes rajzprogram, és egyszerűen ide ráírtam a textúra aljára. Utána ezt lementettem, utána import 3D modell, megkerestem a helyét, ahol raktam, és beimportáltam. És ugye itt az anyagoknál kell kiválasztani ezt, hozzátartozó többit, és látható az alján a szám. Ez se annyira bonyolult, mint ami ennek látszik. Ugye lényeges, hogy ilyen textúránál tudjuk mondjuk ezt megcsinálni, ahol látjuk, azt látható az, hogy hova fog kerülni a szám.